Na sziasztok! Bejelentkeznék újból. Ugye a legutolsó videóm az kedden történt, mikor elkezdtem a munkát itt Kisteleken. Ugye azóta eltelt egy pár nap, úgyhogy ma igyekszem hazamenni. Most így este 7 óra van, úgyhogy mindjárt autóba ülök és elindulok haza Móra. Ugye? És akkor mondom, elújságolnám már, hogy állok, mert ugye most ha láttátok a korábbi videómat, akkor jelen pillanatban hogy nézett ki, és megmutatom, hogy most hogy néz ki. Bocsánat, egy kicsit piros a szemem, azért mert az üveggyapotnak a porja belement a szemembe, úgyhogy szúr is, mint a nyavaja. Úgyhogy na, fogadjátok szeretettel a munkámat, úgyhogy már is mutatom. Már a ségítést megoldottuk tükörfóliával. Meg ez lett ma szigetelve a padlásfelület. Úgyhogy a ségítés, ennyire érkeztem ma. Úgyhogy a ségítés ez így néz ki most. Ezek szépen le van tükörfóliázva. Na szóval ez a mostani haladás, úgyhogy vigyázzatok magatokra, legyen szép estétek, szép hétvégétek, ne kiabáljatok sokat egymásra, ne háborítson fel benneteket a szavazás, kicsit már frusztráltak vagyunk emiatt. Sajnos, igen sajnálom, hogy ilyen gyűlölet van emögött, úgyhogy reméljük, hogy minden egy szebb oldalba. Minden jó alakul, reméljük azt. Na, legyen szép hetetek továbbra is. Sziasztok!